Mi a különbség a bableves és a kisgyermek között? Mi a különbség? Nem tudom. Adunk egy cipőt annak, Tessék? aki meg tud minket nevetszetni. Aha, Ja, az oldalunk az oldal neve. Bence, nagy baj van, hívott a Feri. Milyen Feri? Tudod? Nem tudom. Deák Feri? Miért jó a vakonnak? Nem jó neki. Szegény vakont. Mi a legjobb kavic a világon? Hát az a baj, hogy még most faragják. Nem. Ami két ma mesél egymásnak. Mi a különbség a bableves és a kisgyermek között? Mi a különbség? Nem tudom. Szia. Megpróbáltam. Jól tetted. Srácok, legalább kommentbe írjatok már egy jó viccet, vagy tudjunk egyet röhögni. Hova menjünk következőre?